Szóval így a szerviz végén nem is maradt más hátra, csak hogy visszaigazoljuk az autó számára, hogy a szervizt elvégeztük. Ehhez kulcsot be kell helyezni a gyújtás kapcsolóba, egyes állásba kell állítani. Ezt a kijelzőt kell megkeresni, tehát itt a sebességkijelző után, amikor a kilométert jelzi ki nekünk, megnyomjuk a hívógombot, megnyomjuk a hívógombot, illetve az okét. Át is vált. Majd átmegyünk az Assist Plus-ba. Full Service, tehát teljes szerviz. Confirmation Full Service, tehát ez a teljes szerviznek a visszaigazolása. Milyen típusú olajat kapott az autó, jelen esetben 229.51-eset. Igen, kivitelezésre került. Igen. Nem lehet elvégezetlen, címszóval visszaigazoljuk. És a teljes szerviz készen van, ezt jelzi. Ki is léphetünk, és elvileg eltűnik nekünk a hiba üzenet, ha minden igaz. No, zero message. Itt látnánk egyébként azt, hogy túlléptük a szervizt, vagy hogy ennyi napunk van még a szervizig. Úgyhogy lényegében ennyi volt az éves karbantartás.